Sziasztok, Csaba 99 vagyok, és igen, megint nagyon-nagyon rég nem volt videó, és még mindig ez a helyszín, remélhetőleg már csak egy hétig, viszont ennek a helyszínnek az az előnye azon kívül, illetve annak ellenére, hogy rossz a háttér, rossz a megvilágítás, rossz minden, repülők mennek itt. Miért vannak itt repülők? Na mindegy, az az előnye, hogy tudom olvasni a szöveget, és így megírtam az egész szöveget. Sziasztok, Csaba 99 vagyok, még egy hétig ez a helyszín lesz. De így tudom olvasni a szöveget innen a gépről, és így teljesen élvezhető lesz a videó. A mai témánk pedig Nem, de úgyis nem olvasom a szöveget. Szóval, mint a címben is olvashatjátok, a mai témánk a telefontörők. Ebből még nem biztos, hogy leesik nektek, hogy mi ez, de most egy picit arról szeretnék beszélni az olyan videókról, olyan emberekről, akik széttörik a telefonokat, csak úgy poénból videón. Egyébként ezt a témát köszönöm az egyik kedves nézőmnek. Ja, kezdjünk bele. Picit most megint fel van kapva ez a téma, ugyanis most jelent meg az iPhone 6. De az iPhone 6 egy túlárazott szar, az Android sokkal jobb. Nem, mert az iPhone-ban sokkal jobban össze van igazítva az szoftver és a hardware. Ne legyenek iPhone versus Android viták a kommentekben, léci. Mindegy, megjelent az iPhone 6. És hatalmas hype van körülötte, szóval rengetegen foglalkoznak ezzel, elhajlították az iPhone 6-ot, és úristen, elhajlik az iPhone 6. El tudjátok ezt képzelni? Itt egy papírlap, ez is elhajlik. Na látjátok, ez jobb, mint az iPhone. Mit keresnek itt repülők? Szóval vannak ilyen videók, például amikor elhajlítják az iPhone 6-ot, vagy amikor kipróbálják, hogyha ledobják a földre, akkor széttörik-e, vagy amikor kipróbálják, hogyha szétlövik fegyverrel, akkor széttörik-e. Spoiler! Igen, széttörik. De most komolyan, hülyék ezek az emberek? Egy vadonatúj iPhone 6-ot széttörnek? Hát nem tudják, hogy Afrikában éheznek? Nos nem, ezek az emberek egyáltalán nem hülyék, sőt, kifejezetten okosak. Ugyanis mondjuk megcsinálnak egy videót, vettem egy példát itt, van ez a videó, amiben az illető szétlövi az iPhone-t. Ezt a videót megnézték több mint 1.600.000-en. Nos, ha az illetőnek jó szerződése van, mert gondolom tudjátok, hogy a YouTube-ban lehet pénzt keresni. Igen, a YouTube-ban lehet pénzt keresni. Szóval a YouTube-ban lehet pénzt keresni, és ha jó szerződése van az illetőnek, akkor minimum $1 kap 1000 megtekintésenként. Külföldön magyarok nem szoktak talán ennyit kapni. Most hirtelen nem is tudom. Szóval 1.600.000 megtekintés az minimum $1600. És mennyi egy iPhone 6? $650. Amerikában, Magyarországon biztos drága, de Amerikában 650-ért bemegy a boltba, vesz egy iPhone-t, szétlövi és visszakeresi az árát. Sőt, ha többen megnézik a videót, vagy jobb szerződése van, akkor 10-szeresét is visszakeresheti az árának. Szóval ezek az emberek kifejezetten okosak. Menjenek már innen ezek a repülők! Szóval elég sok olyan komment van, hogy úristen, széttöröd, miért nem adtad nekem? De nem, ezek az emberek megveszik a telefont, széttörik, fölveszik videóra, lesz nézettségük, és a pénzből pedig ételt vesznek afrikai kisgyerekeknek. Vagy inkább maguknak iPhone, de az mindegy. Egyébként ezeknél a csatornáknál már csak az az ember az okosabb, aki a How to Basic nevű csatornát csinálja. Nem tudom, ismeritek-e, elég népszerű csatorna külföldön, most hirtelen nem is tudom, mennyi feliratkozója van, de mivel itt ülök a gépről, meg tudom nézni, majdnem 4 millió feliratkozója van a How to Basic csatornának. Ez arról szól, hogyha megnézel egy videó címét, például hogyan csinálj McDonald's sült krumplit. Az indexképen látod, hogy sült krumpli cím is teljesen normális, és közben pedig valami ilyen a videó. De most komolyan, ez az ember kaját pazarol, mikor Afrikában éheznek a gyerekek? Oké, persze, hogyha nem pazarolná el, akkor is éheznének, de ez kaját pazarol? Nos igen. Most ennek a videónak, amit itt éppen nézek, van 1.400.000 megtekintése. És ugye ez nagyjából $1400 bevétel minimum, és szerintem ezt úgy $50 megcsinálta a videót, úgyhogy ez egy nagyon okos ember, hiszen abból keres, nem tudom, hogy mennyit, de milliókat, hogy mindenfélét széttör, és szétcsap, és minden. Sajnálom, hogy sokáig nem volt videó, de mint mondtam, egyébként Facebookon kiszoktam írni mindig, hogy éppen miért nincs videó, mert vannak ilyen kifogásaim. De ez a háttér remélhetőleg egy hét múlva újra a régi lesz, és remélem tetszett a videó, és lehet, hogy nem olyan volt, mint szokott lenni, de nem volt rendes lehetőségem. Ha tetszett, akkor nyomhatok egy lájkot, és
Lehet, hogy inkább hagyjátok most ki az Android versus iPhone vitákat, mert szerintem semmi nem rosszabb annál, amikor valaki annyira rajongója valamelyik márkának, hogy úristen, minden más rossz, és úristen, ez a jó, és más semmi. Szóval ezt lehetőleg hagyjátok ki, de tőlem aztán maximum tiltva lesztek a csatornáról. Jó, tényleg, ennyi lett volna, majd még találkozunk a következő videóba. Sziasztok! Istenem, a telefonom is milliókat keresek. Igen, ez egy kanál.